Erőt, egészséget! Őri István vagyok, futóedző, és a következő percekben a Stride Footpadról, a Stride wattmérőjéről fogok részletesebben beszélni. Ez egy szponzorált videó lesz. Egyébként ebben a témában már készítettem egy videót, melyben összehasonlítottam a wattmérést, a pulzus alapú és a tempó alapú edzéseket, melyiknek milyen előnye van, milyen hátránya van, hogyan egészítik ki ezek az edzéseszközök egymást. Hogyha még nem láttad azt a videót, akkor javaslom, hogy először azt nézd meg, linkelem itt a leírásban. Ha még nem iratkoztál fel a csatornámra, akkor ezt most érdemes megtenned, hogyha megnyomod azt a kis csengőt, akkor értesítést fogsz kapni, amikor újabb és újabb videós tartalmat töltök fel ide. Visszatérve tehát a témához, a Stride wattmérőhöz, én már nagyjából 3-4 éve tagja vagyok a Stride nemzetközi edzőcsapatának, tehát akár az én edzéseimben, vagy azoknak a sportolóknak az edzéseiben is, akikkel együtt dolgozom, ilyen-olyan módon használjuk a Stride-ot és a wattmérést. Viszont azért nem készítettem eddig anyagot erről, mert úgy gondoltam, hogy a hazai futótársadalom még nem igazán van megérve erre a témára, tehát néhány évvel ezelőtt még a pulzusmérés is egy olyan csoda számba ment szabadidős sportolók között. Viszont az elmúlt években úgy látom, hogy egyre nyitottabbak a sportolók, a szabadidős sportolók az önképzésre, hogy utána mennek a dolgoknak, és sokkal célirányosabban, sokkal céltudatosabban tervezik az edzéseiket. És titkon azért remélem, hogy valamilyen szinten ehhez az edukációs folyamathoz én is hozzájárultam, akár ezekkel a videókkal, vagy a blogbejegyzéseimmel, vagy akár a könyvemmel, ugye a Legyél önmagad futóedzője című könyvemmel, hogy kialakult a szabadidős sportolókban egy ilyen szemlélet, hogy szeretnének tanulni a futásról, szeretnék fejleszteni magukat. És ezért is gondoltam, hogy itt az ideje, hogy készítsek részletesebb anyagot a wattmérésről és a Stride-ról, mert nyitottan fogják fogadni a hazai szabadidős sportolók, és látni fogják azt, hogy ez nem csak egy csili-vili dolog, nem egy úri huncutság, hanem valóban előnyei lehetnek a futóedzésekben a wattmérésnek. Le kell itt szögeznem természetesen, hogy ha az alapelvek nincsenek rendben, akkor ezen nem fog segíteni a wattmérés sem. Tehát, hogyha olyan alapelveket nem tartasz be az edzésekbe, vagy még nem sikerült ezeket megoldanod az életedben, hogy rendszeresen tudj edzeni, vagy a fokozatosság elvét betartva, fokozatosan emeled az edzésterhelést, stb. Tehát, hogyha alapvetően ezek sincsenek rendben, akkor nem a wattmérő lesz a megoldás számodra, hogy eredményesebb és egészségesebb futó legyél. A wattmérés az nagyon jól kiegészíti az edzéseidet, plusz információkat kapsz az edzésről, de nem fogja elvégezni helyetted egyrészt az edzésmunkát, másrészt pedig nem fogja helyettesíteni azokat az alapelveket, melyekre az edzéseidnek épülnie kellene. Tehát itt a prioritás az egy fontos tényező ebben az esetben is. Rákanyarodva végre a Stride wattmérőre, nagyon röviden milyen előnyei vannak. Ugye említettem, hogy nem váltja le a pulzusmérést és a tempómérést, hanem kiegészítik ezek egymást. Viszont bizonyos esetekben, bizonyos körülmények között sokkal kedvezőbb, hogyha te inkább wattot mérsz, mint például pulzust, vagy mint például GPS alapú tempómérést. Például, hogyha neked fontos, hogy egyenletes erőkifejtést végez az edzéseid során, tehát egyenletes teljesítményt adj le, függetlenül attól, hogy hatalmas szélben futsz, vagy szintes terepen, tehát sok emelkedővel, lejtővel, akkor az egyik legjobb megoldás az a wattmérő használata, mert a wattmérő az képes kalkulálni akár a széllel, akár a szintemelkedéssel, amivel például egy GPS alapú tempómérés nem biztos, hogy fel tudja venni a versenyt, ugye, hogyha te 5 perces iramban futsz szélcsendben síkon, és mondjuk feltámad a szél, és ugyanazt az 5 perces tempót próbálod tartani, akkor sokkal nagyobb erőkifejtést kell leadnod, és már nem biztos, hogy eléri az adott edzés a célját. Például, hogyha az volt a cél, hogy egy könnyű regeneráló edzést végez, és ebben a wattmérő az nagyon nagy szerepet játszik, mert látni fogod, hogy mennyire kell lassítanod mondjuk egy szembeszélben, vagy emelkedőn fölfelé ahhoz, hogy tartani tud azt az egyenletesen leadott teljesítményt, azt az egyenletes erőkifejtést. A másik előnye a wattmérőnek, hogy sokkal előbb reagál például az iramváltásokra, mint a pulzus, vagy mint a GPS alapú tempómérés. Ugye a keringési rendszernek van egy megkésett válasza
az iramváltásoknál, ez lehet akár 30-45 másodperc is. Tehát, hogyha futsz egy rövid intervall edzést, fél perces, 1 perces, 2 perces vagy 3 perces váltogatásokat, akkor bizony látni fogod, hogy a pulzusod sokkal később fog reagálni az iramváltásokra, és lehet, hogy már lefutottad azt az intervallt, megtörtént az az edzés inger, amit te a pulzussal mérni szeretnél, és emiatt pontatlan lesz, tehát nem tudod a tervek szerint adagolni az erőkifejtést egy ilyen edzésen. Viszont a wattmérő az szinte azonnal reagál az ilyen iramváltásokra, és azonnal látod azt, hogy milyen erőkifejtést közölsz éppenséggel a talajjal, hogy előrefelé haladj a futás közben. A harmadik nagy előnye a wattmérésnek, hogy be tudod állítani például, hogy a wattmérő és ne a GPS mérje az aktuális tempódat és a megtett távot. Tehát a Stride sokkal pontosabban méri az aktuális tempót és a megtett távot az edzéseid során, mint például a GPS, mert ugye a GPS jelet azt blokkolhatják magas épületek, hidak, vastag esőfelhők, stb. Ez biztos, hogy te is tapasztaltad már. Nyilván attól is függ, hogy milyen időközönként veszi a GPS jelet az óra, stb. Viszont a Stride-ban lévő mozgás és gyorsulás érzékelőknek köszönhetően sokkal pontosabb lesz a tempómérés is és a megtett táv mérése is. Tehát nagyon leegyszerűsítve a Stride futpadjának ez az előnye, és piacvezető egyébként ez a termék abban, hogy például a szembeszelet és a hátszelet is képes érzékelni, és ezzel együtt kalkulálja, ezzel együtt korrigálja az aktuális watt értékeket a futás közben. Képes futásdinamikai adatokat is mérni, tehát lépésszám, vertikális oszcilláció, ground contact time, tehát talajérintési idő, és egyéb más metrikák, melyek a futómozgással hozhatóak össze. Maga az eszköz 8 grammot nyom, és egy feltöltéssel nagyjából 20 órányi edzésidőt tudsz rögzíteni, szinte bármelyik futós órával összekapcsolható. Én például Suunto órával futok, primán dolgozik együtt a két eszköz, de akár Garminnal, Polárral, Apple Watch-sal, Corosszal, szintén gond nélkül használhatod, vagy a Stride új fejlesztésének köszönhetően, ha esetleg otthon hagynád az órádat, de veled van a wattmérőd, és veled van a mobiltelefonod, akkor gond nélkül el tudsz indítani egy aktivitást a Stride mobilos applikációból is, és ugyanúgy látni fogod a watt értékeket a futásod közben. Ez egy nagyon friss fejlesztés, szerintem nagyjából pár hete jelenhetett meg, és itt szeretnék kitérni most a Stride ökoszisztémára. Ahogy említettem már, letöltheted a Stride mobilos applikációt iOS-re és Androidra is, továbbá böngészőben is, ugye asztaligépről is megnyithatod a Stride fiókodat, Power Center néven, és itt láthatod az edzésed adatait. Az egész Stride ökoszisztémának a lényege, vagy a lényegi pontja az úgynevezett Critical Power. Ezt a Critical Power-t úgy kell elképzelned, mint az origót, tehát ez egy olyan küszöb, egy olyan érték, melyből számtalan más funkciót származtat a Stride. Be tudod állítani, ahogy végzed az edzéseket, hogy automatikusan kalkulálja a Stride ezt a Critical Power nevezetű értéket, amit természetesen wattban fogsz látni. Egyrészt egy abszolút értelemben vett watt értéket, viszont ami fontos, az a natív watt, tehát a testsúly kilogramra levetített watt értékek. És ahogy végzed az edzéseidet, különféle edzéseket, hosszúfutás, fartlek, intervall edzések, stb. Úgy ez az érték folyamatosan változik, ahogy egyre magasabb szintre lép az edzettségi szinted. Tehát ez a Critical Power érték változni fog automatikusan, ahogy végzed az edzéseidet, és ebből az értékből fogja a Stride ökoszisztéma származtatni például a watt zónákat, tehát amiket látni fogsz majd a Power Centerben, tehát a Stride fiókodban, ugyanúgy, mint a pulzuszónákat, vagy a tempózónákat, ugyanúgy watt zónákat is meg tudunk állapítani, és ugye a Stride-ban ezeket a watt zónákat fogod majd látni. Ezek dinamikusan változnak, semmit nem kell vele csinálnod, ahogy edzel, úgy dinamikusan változnak ezek a zónák. Másrészt ez alapján, a Critical Power érték alapján fogja az adott edzésről megállapítani a Stride, hogy ez mennyire volt megterhelő, ad rá egy pontszámot, ezt úgy hívják, hogy Running Stress Score,
és ebből a pontszámból is származtatja majd az úgynevezett running stress balance, ami lényegében azt mutatja meg, hogy ahogy végzed az edzéseket hétről hétre, hogyan alakul az edzésterhelés és a pihenés egyensúlya, és ez segíteni fog neked abban, hogy tervezd az edzéseidet, vagy a verseny előtti időszakot, látod, hogy mennyire vagy leterhelt, mennyire vagy kipihent. Egy másik funkció, ami talán az egyik kedvencem, az a versenykalkulátor. Ki tudsz választani nagy maratoni versenyeket, például Boston maraton, Chicago maraton, stb. És az edzéseid alapján, tehát az addig elvégzett edzésmunka alapján megadod azt, hogy milyen hőmérsékletre, páratartalomra számítasz, stb. És ez alapján kalkulálni fog neked vagy egy wattértéket, vagy egy időeredményt, hogy a jelenlegi edzéseid alapján mire számíthatsz. De akár feltölthetsz egyéni pályarajzokat is, tehát van egy verseny, amire készülsz, és megvan ennek a pályarajza, ezt a fájlt feltöltöd, beállítod azt, hogy milyen hőmérsékletre számítasz, milyen páratartalomra, stb., milyen szintemelkedés, és így tovább, és ki fogja dobni a kalkulátor, hogy milyen watt értékeken érdemes neked teljesíteni azon a versenyen. Az eddig elmondott funkciók egy része a Stride Membershiphez kapcsolódik, ami azt jelenti, hogy elő kell fizetned a tagságra ahhoz, hogy hozzáférj bizonyos funkciókhoz. Egyébként, hogyha vásárolsz egy Stride wattmérőt, akkor fél évig, egy ingyenes próbaidőszakot kapsz, fél évig, 6 hónapra jelenleg, és utána, hogyha jól emlékszem, nagyjából ilyen $10 a membershipnek az ára havonta. Már csak azért is megéri a membership, mert ennek keretein belül a Stride mobilos applikációban létre tudsz hozni, tehát fel tudsz építeni strukturált edzéseket, watt alapú strukturált edzéseket, vagy előre létrehozott edzések közül tudsz választani, vagy komplett edzésterveket tudsz betölteni a könyvtárból, és úgy végezni a felkészülésedet. Tehát megadod, hogy te mondjuk hetente 70 kilométert tudsz futni, 5 alkalommal tudsz edzeni egy héten, stb. És generál neked az applikáció egy watt alapú edzéstervet. De van számtalan más funkciója is, most nem fogok részletesen elmélyedni sem az applikációnak a funkcióiban, sem a böngészőből elérhető Power Center összes funkciójában, mert akkor ez egy nagyon-nagyon hosszú videó lenne. Viszont annyit még megemlítek ennél a résznél, ami sok kérdést vet fel fórumokat olvasva, hogy érdemes-e a Stride fiókodban a testsúlyodat folyamatosan kalibrálni. Tehát ha megadtál kezdetben mondjuk 75 kg-ot, és te fogytál 5 kg-ot, és most már 70 kg vagy, hogy érdemes-e átírni a fiókodban a testtömegedet, és erre közvetlenül azt a választ kaptam a Stride csapatától, hogy mióta létezik ugye az a funkció, hogy automatikusan kalkulálja a critical power-t a szoftver, azóta jobb nem bolygatni a megadott testtömeget, tehát egyszer add meg a Stride fiókodban azt, hogy te hány kilogramm vagy, és utána úgyis azt fog számítani, hogy a natív watt hogyan alakul, tehát a testtömegre lebontott watt értékek hogyan alakulnak. Egyébként a másik, ami nagyon tetszik a Stride ökoszisztémában, hogy nagyon sok integráció áll rendelkezésre, tehát hogyha te edzővel készülsz, akkor sincs semmi gond, össze lehet kötni a Stride-ot a Training Peaks-szel, a Two-Peak-kel, a Final Surge-el, tehát hogyha az edződ ezeken a felületeken létrehozza az edzéseket, a strukturált edzéseket, akkor ezeket szinkronizálni tudod, és megjelennek például a Stride fiókodban is. Ennyi lett volna ez a videó, remélem, hogy hasznosnak találtad és tetszett. Egyébként készíteni fogok még a Stride wattmérőről egy másik videót is, ahol gyakorlatban megmutatom, hogy egy adott edzést hogyan kell végrehajtani a wattmérővel, és utána a Stride ökoszisztémában hogyan tudod elemezni az adott edzést. Hogyha bármi kérdésed lenne a wattméréssel kapcsolatban, vagy a Stride-dal kapcsolatban, akkor nyugodtan írd meg kommentben. Ha tetszett ez a videó, akkor légy szíves, nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára, Futólépés néven megtalálsz Facebookon és Instagramon, továbbá Stráván is, érdemes követned ezeken a platformokon. Hogyha szeretnél jobban elmélyedni a futásban, akkor javaslom, hogy szerezd be a Legyél önmagad futóedzője című könyvemet, megtalálod a linkjét itt a leírásban. További sérülésmentes és eredményes futóedzéseket kívánok neked,
tartsd a futólépést továbbra is!